Egy tudatosság trénere vagyok az ONDO Akadémiának, 10 éve vagyok a trénere, és hatalmas nagy öröm és áldás számunkra, hogy Magyarországon köszönhetjük Zitacsit. Ez az első alkalom, hogy alapító Magyarországra érkezik. És annyira áldottak vagytok, hogy ti vagytok, akik először köszönhetitek őt. Namaste. Please be seated. Wonderful to be with every one of you here. Csodálatos, hogy itt lehetek most veletek együtt. Are you all ready for an experience? Készen álltok egy valódi megtapasztalásra? To learn deeper about your consciousness. Hogy mélyebben tanuljatok valamit a tudatotokról, tudatosságról. And how it works. És arról, hogy ez hogy működik. I travel all over the world awakening people. Azért járok a világba, utazok körül, hogy felébresztem az embereket. The vision of Ekam is to have 80,000 enlightened beings on this planet. Az Ekamnak az a víziója, hogy 80 000 felébredett ember éljen ezen a földön. It's like having 80,000 Buddhas on this planet. Ez olyan, mintha 80 000 buddha élne a bolygón. Living in that enlightened state of consciousness and spreading light to everyone. Megvilágosodott tudatállapotban éljenek ezek az emberek, és terjesszék is ezt a tudatállapotot. We are not creating Buddhas who will be living in the forest. Nem olyan buddhákat hozunk létre, teremtünk, akik az erdőben élnek. Our vision is to have engaged, enlightened beings. Az a víziónk, hogy elkötelezett, megvilágosodott lények legyetek. An enlightened architect. Például egy megvilágosodott építész, Enlightened parent, an enlightened leader, an enlightened entrepreneur. megvilágosodott vállalkozók. That is our vision. Ez a küldetésünk, ez a víziónk. And if you ask the question why we need enlightenment, do we need enlightenment at all? És felteltitek a kérdést, hogy szükség van-e a megvilágosodásra, és miért van rá szükség? You will find an answer to the question if you have an authentic look at the life around you. De megtaláljátok erre egyből a választ, ha őszintén megnézitek az életeteket. It is separation driven, division driven and suffering driven. Mert a megosztódás, az elválasztódás, a szenvedéshez éli az életeteket. Our vision is enlightenment, where individuals can live free of suffering. A mi célunk, mi víziónk olyan fajta megvilágosodás, ahol az egyén szenvedés nélkül tud Live in élni. a profound state of consciousness. Nagyon mély tudatállapotban tud élni. Experience freedom from the limiting identities of the mind. És meg tud szabadulni az elme korlátozó identitásaitól. Moving beyond the mind to experience reality. Hogy túl tudj lépni, ki tudj lépni az elméből, az elme korlátaiból, és meg tud tapasztalni a valóságot. To experience pure consciousness. A tiszta tudatosságot meg tud To tapasztalni. experience oneness. Az egységet meg tud tapasztalni. That is our vision. Ez a víziónk. But in the limited time that we have together, I definitely want to give you something. De most nagyon kevés időnk van együtt, ezért szeretnék nektek valamit adni. I want you to understand that every one of us every human being lives only in two states. Meg kell értenetek, hogy minden egyes emberi lény csak két állapotban, tudatállapotban You tud either live létezni. in a state of suffering or a state of no suffering. Vagy There a is no third szenvedés, state. vagy a szenvedés állapotában élsz, vagy a szenvedésmentes állapotban, és nem létezik ezen kívül harmadik állapot. I don't know if you're able to understand. That is, at this very moment, there is an experience of inner, say, loneliness, or guilt, or irritation, or anger, or fear, or stress, or anxiety. Például most mit tapasztalsz belül? Mit tapasztalsz meg magadban? Irritációt, frusztrációt, félelmet, dühöt, szorongást? Or there is an experience of calm, peace, love, joy, connection. Or as once gets awakened, you experience bliss, or you experience being one with everything.
Vagy nyugalmat, békét, örömet, szeretetet tapasztalsz meg, vagy akár ha felébredett vagy, akkor a végtelen boldogságot és áldás állapotát. So one is living either in a state of suffering or no suffering. Tehát csak a szenvedés vagy a szenvedésmentesség állapotában And which élhetünk. state are you living and experiencing life would determine the quality of your life. És az, hogy a kettő közül melyik állapotból éled az életed, teljesen meghatározza azt. The actual quality of your life is not determined by where you live or how you live or which career you're taking or the car that you travel in or the house that you stay in. Az életed minőségét nem azt határozza meg, hogy hol élsz, kivel élsz, milyen autót vezetsz, milyen a házad. What determines the quality of your life is your inner state. Az egyetlen dolog, ami meghatározza az életed minőségét, az a belső tudatállapotod. At this moment, are you fueling a state of suffering or are you nurturing a state of no suffering? Jelenleg mit táplálsz? A szenvedés állapotát táplálod magadban, vagy a szenvedésmentességet? I would say that would determine your life. Azt mondom neked, hogy ez az egyetlen, ami That would meghatározza az determine how életedet. efficient a human being you are, Ez határozza meg, hogy milyen hatékony how emberi vagy, loving a partner or a Mennyire- parent you are, mennyire szeretetteljes pár, partner vagy szülő or vagy, how comfortable you are with the experience that is unfolding in your life. illetve hogy mennyire kényelmesek a megtapasztalások, amelyek kibontakoznak az életedben. You can say that I am in a particular situation in life whereby I'm pushed to experiencing inner sadness or fear or anxiety. Azt mondhatod, hogy a külső körülmények például azt okozzák most az életedbe, hogy szomorú vagy félsz, vagy szorongsz. But what I would like to show you is if you do not bring attention to that inner state, it grows in you irrespective of your situation. De arra szeretnék rámutatni, hogyha nem foglalkozol a belső állapotoddal, nem figyeled meg, nem vizsgálod, akkor ez csak el fog rajtad hatalmasodni. If you believe that I am not happy today because I have not achieved what I wanted to achieve, Ha azt gondolod, hogy azért vagy most boldogtalan, mert nem érted még el azt, amit el I would like to szeretnél, show you many lives where people have achieved incredible amount of wealth and fame but still live in unhappiness. akkor számos embert tudok neked mutatni példaként, akik hatalmas hírnévre, vagyonra tettek szert, de mégis boldogtalanul élnek a mai napig. If you do not learn the art of freeing yourself from a state of inner disturbance, which we call as suffering, Ha nem tanulod meg ezt a művészetet, hogy hogyan szabadulj ki a belső zaklatottság, a szenvedés that state tudatállapotából, of suffering becomes a neural connection in your brain. That state of suffering is what your consciousness is attuned to. akkor elhangolódik és hozzászokik az idegrendszered és az agyad ehhez a tudatállapothoz. That is why you see so many millions and millions of people living with a deep dissatisfaction. Ezért látjuk azt a világban, hogy sok millió ember teljesen elégedetlenül Because they're csalódottan truly él, not alive to life. mert nem élik az életüket. People live in state of loneliness even when you are surrounded by people. Akkor is magányosak, hogyha emberekkel körülvéve élnek. The most important question that I want to leave for you is, what state are you living in? Ez a legfontosabb kérdés, amit nektek fel szeretnék tenni, hogy te milyen tudatállapotban éled az életed. Is it a state of suffering or a state of no suffering? A szenvedés állapotából, vagy a szenvedésmentesség állapotából? You probably would say it is both. Valószínűleg azt mondod, hogy mindkettőből. Then the next question is, how much time in your day are you living in a state of suffering and how much time in a day you are peaceful and calm within yourself? Akkor a következő kérdésem az hozzád, hogy egy napon belül mennyi időt töltesz a szenvedéssel, és mennyi időt a szenvedésmentes, például békés vagy boldog tudatállapotban. I'll explain to you why it is so important. Elmagyarázom nektek, miért annyira fontos ez. We call it as the laws of consciousness. Ezt úgy hívjuk, hogy a tudat törvénye. The first law is your suffering state or your beautiful state in consciousness is the signal that you are sending out to this fabric called consciousness or life. Az első tudatossági törvény az, hogy a szép állapot, amiben élsz, vagy a szenvedés állapota határozza meg azt, hogy milyen jelet küldesz ki az univerzumba, az élet szövetébe. In this universe there is a lot of communication happening.
Rengeteg kommunikáció megy végbe az univerzumban. There's communication happening in between the species. A fajok között folyik kommunikáció. There is communication happening between one species and the other species. A különböző, tehát fajon belül és fajokon. There's communication happening between all the species and the whole, which is the universe or divine or God. Az összes faj is kommunikál az univerzummal, vagy hívhatjuk ezt úgy, hogy az isteni vagy Isten. Do you know how human beings are communicating? Tudjátok, hogy az emberek hogy kommunikálnak? It's okay to give a wrong answer. Válaszolhattak. In Hungarian. Magyarul válaszolhattak. Rezgéseket adunk ki, bocsátjuk. With frequencies. With frequencies. And how is the frequency determined? Mi határozza meg, hogy milyen a rezgés? Hát a belső tudatállapot. Inner consciousness. Yeah, your state. You can be somebody who's trained to be with perfect mannerisms and behavior. Lehet, hogy egy nagyon jól nevelt ember vagy, aki tudja, hogy hogyan kell viselkedni. Or you could be somebody who uses very sweet words to communicate. Vagy olyan, aki nagyon kedves édes szavakkal kommunikál. But still, if your inner state is screaming of suffering, that is the communication that you are sending out to this vast fabric of consciousness. And when you are in suffering state, you are communicating that you are open to chaos, to more chaos and more problems. De ezekkel az édes szavakkal nem tudod elfedni azt, hogyha a szenvedés állapota van benned, mert akkor a szenvedést, a káoszt sugázod ki az univerzumnak, és azt fogod teremteni. That being said, if you are in a no suffering state, if you're in a beautiful state, if you're in an awakened state, and if you are in an enlightened state, of course the degree varies, but the communication is happening that you are open to problems, that your life is open to order and harmony. Viszont ha szép állapotban vagy e fölött megvilágosodott tudatállapotban, akkor a szép dolgokat kommunikálod, azt küldöd ki rezgésként, és azt hívod be az univerzumból, hogy nyitott vagy a harmóniára és a problémamentes életre. That being said, what is it that you are communicating? Tehát nézd meg, te mit kommunikálsz kifelé? I really want you to think. Gondoljátok ezt át. We complain that we do not receive help from God, we do not receive help from the universe. Mindig panaszkodunk, hogy Isten vagy az univerzum nem segít meg minket. But what is stopping that help, that grace, that support that you're longing from the universe is your suffering state. De a saját szenvedő tudatállapotod az, ami megakadályozza az univerzumot, vagy az Istent, vagy az isteni kegyelmet, hogy segítsen neked. Freedom from suffering is so important. Ezért nagyon-nagyon fontos megszabadulni a szenvedéstől. Let me explain to this a little more. Erről még kicsit beszélek most nektek. See, when you have a cell in your body that doesn't work with other cells, Ha van egy sejt a testedben, ami nem működik együtt a test többi sejtjével, that the cell is declaring independence and does not want to work with the other cells in the body. azt mondja, hogy ő független a test többi sejtjétől, nem akar velük együttműködni, You know what the body does? akkor mi történik a testben? Cancer. Yeah, it becomes cancer. So what the body does is pushes in all the energy, the immune system, every cell is there to get rid of that cell because that cell has the tendency to become cancerous. Igen, hajlamos ez a sejt, hogy rákossá váljon, ezért a szervezet oda küldi a védekező részeit, az immunrendszert, hogy megsemmisítsék. That is, if something has declared independence, something is feeling separate from the whole, then the whole acts on it to get rid of it. Ha valami vagy valaki úgy érzékeli magát, vagy úgy állítja be magát, hogy ő el van választva az egésztől, nem része már az egésznek, akkor az egész megtámadja őt. There is a reason why I'm using this analogy over here. Okkal használom ezt az analógiát most itt. Because in a state of suffering, when you are anxious, or when you are fearful, or when you are sad, or when you are depressed, or when you are in guilt, you are actually feeling separate from the rest. Azért, mert amikor negatív tudatállapotokban vagy depressziós, vagy szorongsz, félsz, akkor pontosan ezt kommunikálod, hogy nem vagy egy az egésszel, nem vagy része az egésznek. You are feeling separate from the rest.
Elválasztod magadat az egésztől. Because in suffering state, your thinking is totally revolving around oneself. Mert a szenvedés állapotában a gondolkodásod csak is önmagad körül fog. You're not being present to life, you're not being present to the loved ones in your life. Nem vagy jelen az életre, nem vagy jelen a szeretteidre. It is a state of disconnection. Ez az elválasztódás állapota. So in that state of disconnection, even the universal intelligence or the grace is not available to help you. És ebben az elválasztott tudatállapotban még az univerzális intelligencia vagy az isteni kegyelem sem fér hozzá, hogy In a segítsen suffering neked. state, from the larger perspective of the universe, you're more like the rogue cell. Tehát ebben az állapotban az univerzum a felső nézőpontból, felső szemszögből úgy tekint rád, mint erre a rákos sejtre. That is why it is important that every one of us learn to live in a state free of suffering. Ezért nagyon fontos, hogy minden egyes ember megtanulja, hogy hogyan tud szenvedésmentes tudatállapotban élni. And the highest level of that is enlightenment. És ennek a legmagasabb szintje, ami elérhető az ember számára, az a megvilágosodott But you can tudatállapot. start with nurturing a beautiful state in your consciousness. De első lépésként a szép, csodálatos If you truly want to tudatállapotot receive kezdjük el support átadni. from the universe, Hogyha akarsz támogatást kapni, segítséget az begin with your univerzumtól, state of being. akkor kezd el a tudatállapotoddal. If you want your life to be filled with synchronicities and miracles, Ha azt szeretnéd, hogy szinkronicitások, együttállások, csodák történjenek az begin with életedben, your inner state. akkor a belső állapotodon Learn kezd a el dolgozni. practice, dissolve that inner struggle that is arising within you. Tanuld meg, hogyan tudod feloldani a benned megjelenő belső Free küzdelmeket. yourself of that. Szabadulj meg ettől magadban. Then you would see that life becomes a magic. És látni fogod, hogy csodássá, varázslatossá válik így az életed. At the realm of consciousness, A tudatosság síkján life behaves like the subatomic particles. az élet úgy működik, mint a szubatomos szinten lennénk. In ordinary plane, there is a cause and an effect. Itt az átlagos síkon, a hagyományos síkon van ok Whereas if I és clap okozat. my hands, there is a sound that comes and you're hearing it. Ha összecsapom a kezem, akkor halljátok, hogy tapsolok. This is a cause and then there is an effect. Effect is hearing. Tehát az ok az, hogy összecsapom a kezem, az okozat meg az, hogy Now hallom. imagine that whole scene being reversed. És képzeljétek el, hogy a másik síkon There is ez you're pont hearing the fordítva sound. működik. And then there is the sound waves that travels to you and then I'm clapping. It's seeing the movie in reverse. Mintha egy visszaforgatott filmet látnál, először hallod a hangot, és aztán tapsolsz. So in the subatomic world, the effect precedes the cause. Tehát a szubatomi szinten, a tudatosság szintjén That is, az ok megelőzi az you might okozatot. believe that after I achieve so much in life, then I will look for happiness. Azt gondolod, hogy ha sok mindent elérsz az életben, akkor boldog lesz. Or you might say that let me find the right person and then my heart would be flooded with love. Vagy ha megtalálom a megfelelő páromat, akkor elárasztja a szívemet a But in the szeretet. subatomic world, it is very different. De pontosan fordítva működik a You szubatomi szinten. experience states of deep fulfillment and joy in every experience of life, then you would see that you would land in your dream job or the position that you are longing for. Ha megtapasztalod a beteljesülést, a boldogságot életed több aspektusában, akkor fogod megkapni az álompárt vagy az álommunkát. Learn to discover love in your heart. Először tanuld meg felfedezni a szeretetet a Allow your szívedben. heart to be flooded with love, capable of giving love and receiving love. Engedd, hogy a szíved kivirágozzon, elárassza a szeretet, és befogadóvá válj a szeretet. And then you would find the person. És ekkor leszel képes megtalálni a párodat. The right person in your life will come A to you. számodra megfelelő ember ekkor jön be az It is életedbe. the other way round. Pontosan föltöltve működnek From a what we dolgok. have been taught and what we have been thinking. Nem ahogy tanították nekünk is, ahogy gondolkodunk ezen a síkon. Work has to begin from within you. Belül kell elkezdenünk a munkát önmagunkban. Your state of being is extremely important. A tudatállapotod a legfontosabb. In order to experience opportunities, synchronicities, miracles, miracle of your body, miracle of your heart, miracle of your life situations,
it is important that you learn to live free of suffering. Ahhoz, hogy megnyilvánuljanak, megjelenjenek a csodák az életedben, a testedben, a munkádban, ahhoz meg kell tanulnod szenvedésmentesen around the world, leading people through a 4-day immersion process of awakening and lead them towards awakening. Ezért járom a világot, utazok körbe, és elvezetem az embereket minden országba egy 4 napos nagyon mély folyamatban. Where people experience states beyond the mind. Right now, everything that you're experiencing is only within the mind. Most minden, amit megtapasztalsz, az az elmén belül történik. You are going to work, constantly thinking about what happened yesterday, what is going to happen tomorrow. Azon az, hogy mi történt tegnap, mi lesz holnap. You're relating to your partner, thinking what happened the other day or several years ago and what can happen tomorrow or several years later. A pároddal is ez szerint viselkedsz, vagy bánsz, hogy mi volt a múltatokban, vagy mit terveztek. You're always living in the grip of the mind. Mindig az elme szorításában, fogságában vagy. Not truly experiencing this moment. Ezáltal nem tudod valóban megtapasztalni a jelen pillanatot. When people experience the awakened states in consciousness during the 4-day ez alatt a 4 napos kurzus alatt, amikor az emberek megtapasztalják a felébredett tudatállapotot, they experience states of bliss, megtapasztalják a boldogság they állapotát, experience states of presence, a jelenlét állapotát, they experience states of seeing the divine in all life, felismerik az isteni jelenlétet minden being a witness to formában, everything that is arising. és szemtanúként szemlélik And az as they életüket. immerse in those awakened states, they experience an incredible power. És ahogy elmerülnek ezekben a tudatállapotokban, hatalmas erőre tesznek szert. In that state, it is like you are the co-creator with the divine. Ebben a tudatállapotban te az Istenivel együtt tudsz teremteni, társteremtő vagy vele. You manifest and you live an effortless life. És erőfeszítésmentes életet tudsz megvalósítani. That is the power of your consciousness. Mert ilyen hatalmas a tudatunk ereje. Can you share an example? Tudnál mondani egy példát? In the recent awakening experience that I led in India, Indiában volt a legutóbbi felébredés, amit végigvezettem. in Mumbai. Mumbaiban. There was this lady, she wanted to share something on the last day. Az utolsó napon az egyik résztvevő megosztott valamit. She was around her mid-40s, I'd say. 40-es évei közepén járó hölgyről. She was very insistent, so she got the mic. Nagyon meg akarta kapni a mikrofont, hogy mindenképp megosztja azt a She started saying that she has a very grateful heart at that moment when she was sharing. She doesn't know how to speak in front of 1,000 people, but she really wants to share what has happened to her. Azt mondta, hogy még soha nem beszélt 1000 ember előtt, de annyira hálás a szíve, hogy mindenképp szeretne megosztani. So she takes the mic and she says she was a university topper when she was young. Fiatal korában éltanuló volt az egyetemen, And she was forced by the family to get married at a very young age. de a családja kényszerítő hatására fiatalon She really did férjezte not have time to explore what she wants to do in life. és nem tudott kibontakozni emiatt az And she életében. gets married to this man. He's not a bad man, just that he just can't feel or connect. Férjhez ment egy emberhez, aki igazából nem tudott nagyon érezni iránt. This lady feels very disappointed and very hurt with her marriage. Ez a házasság nagyon nagy csalódást és fájdalmat okozott a hölgynek. And then she had nothing to say. But then she's living with this man. She begets a child. Együtt éltek, gyermeket vállaltak. And while begetting the child, she develops a facial paralysis. És a terhesség alatt a félarca lebénult. That is one side of her face is paralyzed. Nem mozgott az arcának az egyik Just oldala. the face, only one side. Csak az arcának csak az egyik oldala. And then she is not able to get to public, saying that, even to create a career or a job, people look at her and they ask her entire story and she has to narrate her entire story as to what happened to her face. Ezért soha nem vállalt munkát, meg nem ment nyilvánosság elé, mert nem akart, hogy az emberek Because she would drool from one side. Arcával, mert az oldala nem mozgott neki. So this lady continues living her life.
And then she comes to the awakening experience, and she has a powerful experience of awakening in which she becomes free of her hurt. És eljött erre az felébredés megtapasztalásra, ahol megtapasztalta az ehhez fűződő összes The fájdalmat. hurt she experienced with her dad for getting her married. The hurt she continues to immerse in with her husband. Megtapasztalta a fájdalmat, amit az apja okozott neki azáltal, hogy belekényszerítette a And she házasságba, és a immersed in the férjével process, she kapcsolatos freed fájdalmat. herself from hurt that was gripping her for a very long period of time. És évtizedek óta ezeknek a fájdalmaknak a She felt fogságában very élt. peaceful that evening. Itt meg tudott tőle szabadulni, és And she went békésnek home. érezte magát, és hazament. At home there was a lot of confusion and turmoil. Otthon nagy káosz várt rá, Her kids were fighting. a gyerekei Her husband vitatkoztak, was not in a good mood. az a férnél nagyon jó, He was angry rossz at kedve something. volt, dühös volt valamiért, But she was very peaceful inside. de ő még továbbra is békés volt And belül. then she went and slept. Lefeküdt aludni, She woke up next morning másnap felébredt, and she went to brush her teeth. elment fogat mosni, And as she was brushing her teeth, she looked into the mirror. She said, "Oh, I look so beautiful today." és ahogy a tükörbe mosta a fogát, azt látta, hogy ó, milyen csodálatosan szép vagyok ma. And then it stuck to her, saying that I have not had this thought for 24 years now. És döbbenten tapasztalta, hogy 24 éve nem gondolt erre, nem látta magát így. Then she looked at her and herself and she smiled. És újra megnézte magát a tükörben, és elmosolyodott. For the first time in 24 years, she's smiling from both sides. És mindkét oldala mosolygott a szájának, az arcának. She gets back, and that is her sharing that she did in front of 1,000 people. Ezt 1000 ember előtt osztotta meg velünk. She says today she was crying. Sírva, She was potyogtak tears a were rolling könnyei. down her eyes because she was so filled. Annyira átjárt ez az érzés. And she said, Preetaji, do you know that this is the first time in 24 years I'm tearing from one side, from both sides? I've always teared only from one side. És megkérdezte tőlem, hogy Preetaji, el tudod nekem hinni, hogy 24 éve most először könnyezik mindkét szemem, eddig még a könnyes csak az egyik szememből. What happened to her was a healing. Hatalmas gyógyulás ment A benne healing végre. that happened in the zone of the body. Testi szintű gyógyulás történt vele. But it began because of a healing of her heart. De a valódi gyógyulás a szívében She történt. experienced and moved into a miracle zone where her body experienced healing because she freed herself from that hurt. Elmozdult a csodazónájába, ahol megszabadult a régi fájdalmaitól, és ezáltal tudott meggyógyulni a As she fizikai freed teste. herself from that hurt, she experienced a powerful awakening of being in the moment. És amint feloldotta a fájdalmait, erőteljesen tudta That's why when she tapasztalni, went hogy a home jelenben and when van. she saw everything around her, there's a lot of chaos, she was not impacted because she was living every moment as it unturned. Ezért volt az, hogy amikor hazaért a családi káoszba, nem érintette meg, nem mozdította ki a And in békéjével. that state of awakening, her body is healed. És ebben a felébredett állapotban volt képes meggyógyulni a teste. When one becomes free of suffering that has gripped them, especially for a very long period of time, when one becomes free of that enslavement from suffering, then you have miracles pouring into your life. Ha valaki képes attól, hogy megszabaduljon ilyen évtizedes fájdalomtól, szenvedéstől, ami rabszolgasorsba hajtotta, Because akkor your megtörténik suffering a csoda. state is the block that is stopping the divine from flowing into your life. Mert pontosan a szenvedő tudatállapotod az, ami megakadályozza az isteni kéz beavatkozását az As you életedbe. experience freedom from suffering, as you experience freedom within, your life becomes beautiful. Amint megtapasztalod a szabadulást a szenvedéstől, akkor csodálatossá válik az életed. I know each and every one of you are looking towards creating greatness or excellence in some area of your life. És tudom, hogy az életben ti különböző területeken sikereket, nagyságot, nagyszerűséget szeretnétek elérni. You would feel incredibly supported if you can free yourself from suffering and then move towards that excellence. Hatalmas támogatást fogtok kapni, hogy elmozduljatok a Because kiválóság your felé, ha megszabadultok a state szenvedő determines állapotból. what experiences will flow into your life. Mert a tudatállapot határozza meg, hogy milyen élettapasztalások áramolnak be a saját életetekbe. Was I clear? Ez érthető? Yes. Thank you.
We have questions. Kérdéseket fogadunk. Hogy hogyan lehet elérni ezt a szenvedésmentes állapotot? How can we achieve life without suffering? Let us distinguish between problem and suffering. Tegyünk különbséget a között, hogy mi a probléma és mi a szenvedés. Problem is an external situation. A probléma egy külső szituáció It is körülmény, a challenge. egy kihívás, It could külső be an kihívás, obstacle. egy akadály. It could be somebody not treating you well. Valaki, egy ember, aki rosszul bánik veled. All these are problems. Ezek problémák. Problems will be there in life. A problémák mindig jelen lesznek az életben. The way you navigate the problem, the way you arrive at solutions to the problem depends on your state. Az, hogy oldod meg a problémákat, a tudatállapotodon múlik. Suffering is that inner dialogue that continues within you. A szenvedés viszont az a belső dialógus, belső párbeszéd, amit magadban Suffering folytatsz. is when you internalize an external problem A szenvedés az, amikor internalizálsz egy külső problémát, and your thinking goes in rounds, és körbe-körbe futnak a gondolataid. continuously asking like what is going to happen to me, or why am I being treated this way, or why am I not being loved, why am I not being recognized. Amikor azt kérdezed folyamatosan, hogy miért történik ez velem, miért nem ismernek el, What I'm miért nem asking you to szeretnek. do is now remove that suffering, free yourself from that mind created or the mind Az generated elme suffering, teremti a szenvedésedet. És and ettől then kell address the megszabadulnod. situations that you have in hand. És így kell megoldanod a You problémákat would ebből az find állapotból. such clarity and such brilliance Mert ekkor nagyon nagy in your tisztánlátással thinking. tudod megoldani őket, és Being tisztában válnak a engaged in gondolataid. suffering, being enslaved by suffering, Viszont what ha happens belefolysz is a szenvedésbe, you really do not know how to respond. akkor nem tudod, hogy reagálj a problémákra. And you perform a wrong response. És helytelen válaszokat, And that reakciókat adsz. response in turn would complicate. És ez csak tovább fogja komplikálni a helyzetet. And if you go a little deeper, És the ha state mélyebbre from mész, which you performed an action, the repercussions of those actions would in turn aggravate the state from which it was performed. ha szenvedő állapotból hajtasz végre negatív cselekedeteket, helytelen cselekedeteket, az visszaad a tudatállapotodra, és még nagyobb szenvedő Let me put it in tudatállapotot. simple terms. Say if you are fearful, Például ha félelemben vagy, and from that state of fear you're responding to a situation in hand. és félelemből reagálsz egy helyzetre, When you respond, there are repercussions, right? akkor annak következményei vannak. Those repercussions És ezek would visszahatnak land in your life, visszaadnak az életedre. those repercussions would in turn make sure that the state of fear gets strengthened. És megerősítik, elmélyítik a félelem állapotát benned. It is a chain loop. It is the constant Ez egy folyamatos destructive ördögi patterns that kör. will continue to flow in life. És ez folyamatosan beáramlik az életedbe. And if you need to find a break from it, Ebből kell kitörnöd. you need to change your state. Ezért ez csak úgy tart, ha megváltoztatod a tudatállapotodat. And it is possible to change your state when you practice a meditation, not every meditation. Ehhez meditáció It szükséges, is possible to be free of suffering when you have akkor tudsz an megszabadulni a experience of szenvedéstől. awakening and immerse in it. Hogyha megtapasztalod a felébredést, és el tudsz merülni ebben az állapotban. Is it very new to you? Ez nagyon új számodra? No, not very new. Mégis az ember újra meg újra érzelmeket generál szituációkban. Tehát nagyon nehéz érzelemmentesíteni magunkat egyes szituációban. Most tételezzük fel, hogy valaki lelép 60 millió forintunkkal az egyik üzletfelünk, és akkor maradjunk érzelemmentesek, és erre ne... Tehát nem tudom, reflexzerűen generálódnak az érzelmek, ezeket a reflexeket nagyon nehéz She says that it's very difficult not to react from reflex, so to think over without feelings. Because, for example, when they have a business partner who steals a lot of money, then they You would be pushed into a state of anger. akkor dühös leszel.
But ez then történik. the question is how long you're going to be in that state of anger. Ha mondjuk meglopnak ennyi pénzzel, de fontos, hogy mennyi ideig maradsz benne a düh If you have állapotában. a brain or if you have a mind that can practice awareness, which happens in those awakening states, Ha you can felébredett detach állapotban yourself from that suffering that is arising. le tudsz válni a benned megjelenő szenvedésről, That suffering would dissolve. akkor feloldódik a szenvedés. Ha So nem maradsz if your sokáig az partner állapotban. has stolen money or has cheated you of something, Például meglopnak, vagy átvernek, your objective should be to get back the money. akkor vissza akarod kapni a pénzed. Yes, right? That is the simplest thing that you want. Ezt akarod el But alapvetően. your state of anger and the response that you can give from the state of anger De can közben- be an impediment in receiving that money back. Az, ami pontosan, hogy megakadályozza, hogy visszakapd a pénzt. A benned lévő dühös állapot. I'm not saying it is easy to be smiling when somebody is cheating you. Nem azt mondom, hogy könnyű mosolyogni, amikor átver, You will be pushed into anger. mert belezuhansz a düh állapotába. If you have a spiritual practice, De ha végzed a spirituális when I'm talking about gyakorlatokat, those awakening experiences will actually give you a gap between your és your megtapasztalod anger a felébredett and you'll be able to detach tudatállapotokat, yourself from that anger. akkor le tudsz válni And a then düh the anger will állapotáról, dissolve. és feloldódik a dühöd. And then you respond. És akkor ezután fogsz reagálni a helyzetre. It is a journey. Ez egy utazás. Egy hosszú. By listening to me for 45 minutes, you're definitely not going to get there. Tehát most itt 45 perc alatt ezt nem tudom neked eltenni. But I will leave you with a practice if you have time. I can leave De adok the nektek egy setting my gyakorlatot. practice. A It will at csendes least elmegy tell you what gyakorlatot. you should do when you're suffering. Ami megmutatja, hogy gyorsan mit tudsz csinálni, you ha don't belecsúszol a complicate your szenvedésbe. So that you don't complicate your Szóval So that you don't complicate. azért, hogy ne komplikáld az életedet. Bocsánat, egy nagyon fontos kérdésre, ha válaszolna, hogy egy szenvedő állapotú ember el tudja magától érni a felébredést? One person who is in the state of suffering can reach awakening by himself alone. It would be great if you can reach by himself, but he needs a path. Meg kell, hogy mutassuk neki az utat, az ösvényt, amin végigmegy. If you look at what we are doing, there is a path of wisdom, deep mystical processes, Mi is egy utat teaching mutatunk and grace flowing, a tanításokkal, a misztikus awakening states folyamatokkal. and consciousness, experiencing, Megtapasztaltatjuk veletek a This is an felébredett entire állapotokat. process that allows one to detach. Számos folyamaton vezetünk végig, hogy le tudj válni a Suffering and szenvedésről, getting to it. és felébredhess. Tehát akkor egyedül nem képes. So alone you can't do it. I don't know if he has the right understanding of life itself. Nem If is, he has the right understanding, hogy jól érti az and he életet, has a powerful megfelelően érti. connection with the divine, A megfelelő kapcsolatban az Istenivel, akkor akár lehetséges is. yes. Okay. Hogy amikor nagyon erős szenvedést tapasztalok, és van olyan állapot, amikor már nem vagyok képes használni az eszközöket. Vagy ha használom, például a jogi légzést, hogy lenyugtassam a tudatomat, akkor nem érek el vele eredményt. Tehát az ilyen nagyon erős állapotokban mit tanácsol? Her question is if when she's in very deep state of suffering and she tries to use the things you teach us, meditation or yogic press, but they don't help, so she cannot get out of this deep suffering, then what could she do? Do you do the serene mind practice? A csendes elmegyakorlatot végzed. Szoktam csinálni. You're able to bring attention to the emotion that is arising clearly. Képes vagy megfigyelni tisztán a benned felmerülő érzést a meditáció során? Mikor igen, valamikor nem. Sometimes yes, sometimes Olyan no. erős szorongás van jelen, hogy See, I have seen Yes, people who there say they have was a- difficulty during doing the serene mind practice, but when they continue doing Ha it, folyamatosan gyakorlod, they get a hang of it. akkor rá fogsz érezni. To see suffering as an emergence
hogy lásd, thinking ahogy megjelenik a szenvedés a and to bring gondolkodásban. awareness to that process of thinking És tudatosan megfigyeld a and gondolkodási identifying folyamatokat, that thinking és azonosítsd azt, hogy milyen and then gondolatok vannak ending benned. up with the light movement. És utána lásd a lángot. You remember the last? Emlékszel az utolsó lépésre? Detaches one from that suffering. A láng segítségével le tudsz válni a szenvedésről. Until you get a hang of it, continue to do that. Amíg nem érzel rá annyira, hogy mindig működik, addig gyakorolj. Is there anything else that you have done other than doing the Serene Mind practice? Ezen kívül milyen gyakorlatot végzel még ilyenkor? Szóval ilyenkor? Soul sync? Hát ilyenkor nem tudom csak a lassított légzést. She's slowing down her breath. Tehát Okay. például ma éjszaka is felébredtem arra, hogy nagyon erős szorongás van She bennem, wakes up in the middle of the night, És- often with strong anxiety. és nem tudok visszaaludni. She cannot go És back to sleep. elkezdem a lassított tudatos légzést, Then she slows down her breath. vagy megpróbálom See, nyugodt állni. when the suffering that you're talking about or the state that you're talking about has been with you for a very long period of time, Ha ez már nagyon régóta van, ez a szenvedésed, that is, it has been in your consciousness and your brain is wired to akkor már experiencing it again behúzalózódott and a again. tudatodba, Igen. az agyadba. Nagyon sok csapás érti a szeretteim. Yeah, she had very difficult situations with her loved ones. Yeah. When it has become part of the brain and your consciousness, you definitely need a deeper process. Egykor már mélyebb folyamatra van szükség, mert beépült a tudatodba és az agyadba. Hát tanítványa vagyok a tündérnek. Yeah, she's taking part in processes which Csinálom a manifestet. and The manifest. doing manifest always. If you can come for the field of awakening A FOA 4 napját javasolja in what is it? Davos. In Davos. Svájcban. That will be good because if you have to look at life as a spectrum, on one side of the suffering state, A spektrumnak One side is tekintjük the az suffering, életet, one end is the akkor az suffering. egyik vége a and spektrumnak a when it has become szenvedés. ingrained in your És hogyha ez már consciousness beégett a very tudatodba, strongly, nagyon what erősen, needs to happen is yet another Akkor experience. Your szükséged consciousness van should be egy shocked nagyon másik, with nagyon another végletes másik experience, tapasztalásra, which is a másik awakening, végleten, which is ami a going beyond felébredés, the mind. hogy kilépj az elméből, When meghalad az that elmét. happens, this Ha ez megtörtént, entanglement, akkor this rope ez a which you feel behúzalózottság, tied up, ami oda köt your téged suffering state, you will Bekötözsz relax. The a rope gets cut. szenvedésbe, az lazulni fog. There is yet another experience of life you begin to live. Elkezded másképp megtapasztalni az életet, hogy másképp is tudod élni. Try to make it for the field of awakening. Próbálj meg eljutni az egyik fókuszusra. Anybody else want to ask something? Valakinek van még kérdése? Igen, van. Mióta itt vagyunk figyelemmőt, és látom benne azt a entitást, vagy mestert, aki adni akar, borzasztó módon energiát tudok neki. Első kérdés, hogy mikor vette észre magába ezt a támogatót, és tudja azonosítani, hogy kinek a reinkarnációja, és honnan szerezte ezt a képességet. That's a strange question. He can see that you are a great master, and he's asking, when did you realize that you are such a great master, and whose reincarnation are you? I can answer the first part of the question. Az első felére válaszol. I didn't realize I was a great master. Nem, ezt nem így fogalmazná, hogy ő egy nagy mester, egy nagy tanító. But És one ezt mondta. strong realization that I've had when I was 9 years old is that people around me experienced life differently than me. 9 évesen vette észre, hogy ő teljesen másképp tapasztalja az életet, mint a körülötte lévő többi ember. The experience of connection, experiencing people, experiencing their joy or their struggle, the separation between myself and the other, it was very thin.
Nagyon érzékenyen, nagyon kiérezetten tapasztalta meg azt, hogy mások mit éreznek, illetve az elválasztódás az emberek között. That the world is living differently. És rájött, hogy az emberek teljesen másképp tapasztalják ezt. Mindenki, aki körülötte él, nem úgy tapasztal, ahogy ő. I am here to spread light into the lives of people. Azért vagyok itt, hogy terjesszem a fényt az emberek életében. Kudarcok hogy viselik meg, vagy nem viselik meg? Kudarcok? Amikor nem tudja, tehát hogy szeretné ébreszteni őket, de egyszerűen tömegében nem tud ébreszteni őket. How do you treat situations when you cannot spread the light in masses? It's like a failure, or? See, this vision of wanting to help people more out of suffering and get into these awakened states. Because I truly feel for people. Nagyon érzem az embereket, együtt érzek velük It is valóban, not ezért ez a about my vízió. success or my failure. Ez nem arról szól, hogy én sikeres vagyok-e, vagy kudarcot vallok az emberekért. A mi kultúrkörünkben, ahol mi vagyunk, itt megszületésünktől pillanatától azt mondják, hogy ez itt a síralom völgye. Ezzel szemben, amiről mi beszélünk, ez itt már maga a paradicsom. Tehát, hogy a felébredett embernek ez a világ legcsodálatosabb része. És még egy mondatot, hogy azok, akik úgy érzik, hogy ők egyetlen egy vízcseppek, és nem érzik azt, hogy a nagy közösséghez tartoznak, az óceánhoz, azok a magányosok, akik utána egyszerűen nem lesznek képesek ébredni. És hogyha én megkérdezem, hogy mi az én fájdalmam ezekben a dolgokban, az, hogy sokkal több embernek sokkal hamarabb kellett volna ébredni már, és én türelmetlen vagyok ezek miatt. Ez volt a gondolat. So he wanted to express that he thinks that many more people should have been awakened much more earlier, because they are like water drops in the ocean, but they are separated from the ocean. And this doesn't happen, especially here in our culture. So that's why he's disappointed that it doesn't happen here. Our vision is not limited to India, or our vision is not limited to one part of the world. The vision is truly awakening A mi víziónk nem csak Indiáról szól, a világ minden táján. The truth is, people are feeling separate. People are driven by the separation-driven thinking. Igen, az embereket az But what elválasztódás we hajtja. see is, as more and more De azt people látjuk, immerse in a state of hogy egyre awakening több and ember being one in that state of merül el oneness, a felébredett we would see állapotban, the impact az of that egységben. very soon in the world. És hamarosan egyre inkább láthatóvá válik ennek There a would be a hatása a phase világon. transition in the world. Egy fázisos tranzíció fog beindulni, amikor There is- elfordul ez. It is more like when winter sets in and water droplets do turn into ice. Mint amikor a vízcseppek It megfagynak happens very lassanként. slowly. Nagyon One lassan droplet kezdődik. the other droplet turns into Egyesével ice. fogynak meg a But if cseppek. that is the rate at which the water droplets are going to turn into ice, it will take several winters for the lake to become ice. De egyre jobban felgyorsul ez a folyamat. Minél több csepp megfagy, utána felgyorsul és befagy a tó. But that is not the case. When minimum number of droplets, water droplets becomes ice, Hogyha minimális számú csepp fagy meg, automatically the entire lake becomes a sheet of ice. akkor utána fokozatosan a Irrespective teljes of tó the effort befagy. of the temperature. It happens. Megtörténik. Nem számít a So that is a our. hőmérséklet. The És more ez we is így begin to működik focus on every nálunk. individual living in that enlightened Arra consciousness, fókuszálunk, hogy minél több ember éljen megvilágosodott then there tudatában. would be that phase transition we can see in humanity's Azért, hogy itt consciousness elmozduljon a mérleg nyelve a fázisos tranzíció által. towards oneness. Utolsó, Az hogy, egység. Last question. hogy különféle tudatállapotokon élnek az emberek, és különféle tudatállapotokból ébrednek föl. People live in... Ez a felébredés, ez törli azt a szintet, ahol van, vagy azon a szinten fog ébredni, ahonnan azon a tudatszinten fog ébredni, ahol éppen tartózkodik. So people, értem, remélem el is tudom fordítani. So people live in different states of consciousness. Yes. So let's say that there are higher and lower. And is it important at which state they are when they awaken? So when they awaken, the original state will be erased,
Yes. It doesn't matter where they are started from. Nem What matters számít, is where they are. hogy honnan jönnek, ha felébrednek. Shall we do a blessing meditation now? Áldás meditációval folytatjuk most. Yes. Csinálhatjuk? Yes. You may hold any one intention Tarts egy szándékot magadban, in your heart, a szívedben, an intention that causes well-being to you and to others. olyan szándék legyen ez, amely számodra és mások számára is jót, jólétet hoz, And ask for Shri Pritaji's blessing for that to be fulfilled in your life. és kérd Pritaji áldását, hogy ez szándék beteljesüljön életedben. Please close your eyes. Most csukd be a szemed, Hold your spine erect. egyenes gerincelő, Let your forehead be calm. a homlokodat lazítsd el, And your lips in a soft smile. finoman mosolyogjon az ajkad, Place your right palm on your heart. tedd a jobb kezedet a szívedre, Touching your heart, connect to your heartfelt intention. a szívedet érintve most kapcsolódj össze szívbéli szándékoddal, Feel the great well-being the fulfillment of this desire will bring to you and to others in your life. érezd meg, hogy eznek a vágyadnak a beteljesülése milyen jólétet fog neked és másoknak hozni, With that fullness of your heart, ask for the blessing. és teljes szívedből kérd most az áldást a szándékodra.
You may move into a space of gratitude for the blessing you have received. Mozdulj el a hála állapotába a kapott áldásért. You may take a deep breath. Vegyél egy mély levegőt, And slowly open your eyes. és lassan nyisd ki a szemed. You all be blessed. Legyetek mind áldottak. Wonderful seeing you all today. Csodálatos volt együtt lenni veletek ma. Hope you continue your journey into awakening Remélem folytatjátok az utazásotokat a felébredésbe, and discover a greater power in yourself. és felfedezitek magatokban a nagyobb erőt.